meg akkor rajok vagyunk, mert akkor... Azra. Elvi adtam neked ajándékot. Kösz. Mennyi 8x3? Sok. Itt van 5x6. Nem, ez nem 5x6. Na mindegy. Mi ajtónk hol legyen, Alex? 1x8. Hm? Várjál mindjárt. Adom neked a gombot, meg az ajtót is. Jaj, de belülről Levi nem tudsz kijutni. Csinál neked még egy gombot. 4x3. Nem kell, megoldom. Az 12. Jó. Megoldottam. Ó, hát én tudom, mi lesz nekünk. Hú, hát én okos vagyok. Mert? Nagyon nem. Haha. Na, Hol van lesz 4 az ajtó? kőcsakány. Pégi van 4 Jó, kőcsakány. de muta, hogy lesz az ajtónk. Mutatom. Hát Várj. ugyebár... Itt. Mármint, hogy itt és itt lesz a gomb. Hol vagy? Nekünk belülről nem gombunk lesz. Hanem pressure plate. Uh-huh. Kívülről pedig gomb. Ó, Evi házát meg befalazzuk. Tehát akkor itt fölött. Mit falazol be a házamon? nem ott a ház alatt, hanem az föld alatti. előző, hol laktál. Nem, csak tegyünk ide egyet, és ez ugyan a kukucska hely. Kukucska helye, jó? Tök fasza lett a házad, Evi. Mi? Tök jó lett a házad. Kösz. Én mentem bányászni. Mentem le bányászni Kukugyinba. Ok. Vágjátok, hogy este elik, és ti most mentek bányászni. Ő most megy bányászni. És ő a saját bányánkból. Milyen saját bányátokba? Amit Pégi Semmi. kialakított. Milyen bánya? Ja, amit ott ástatok? Uh-huh. Az nagyon jó. Semmit nem fogunk itt találni, csak vasat. Hmm. Szerintem csak cobblestone lesz. Tiszta menők vagyunk. Mi? Oké, Tiszta hát akkor Evi, jó éjszakát. Jó, hét. Hallod, Pégi, majd csináljunk vas szettet, oké? Jó. Először enyém lesz a fejfedő, meg a nadrág, tiéd, meg a chestplate, meg a trouser. Ó, fejfölül meg a nadrág, tiéd meg a chestplate meg a cháusz. Enyém lesz a fejfedő, meg a cipő. Akkor. Csak rosszul mondtam. Mert vagy fákja nélkül, beszponnolnak. Tényleg? Tényleg Aha. azért, mert nem volt fákja. Adok neked még 2 darabot, az a gazdák, hogy Jó, kösz. szóval egy ending van. Zoblestunk. Így fel lehet jönni. Oké, és akkor... Kukugyin! És akkor szedjük tovább a követ. Te mit csinálsz értelmeset? Hát én is egy ilyen bányaszerűt ide. Lusta vagyok kimenni. Meg mondjuk rossz mobok is vannak. Ja, igen, az is Tudod, komoly. ott, hogy legyen védelmünk, Ja. ezért Körbe kerítjük a szigetet. nem. Az mit ér? Egy. Nem. Szelet is találtam, Pégi. Raj, akkor azt majd adjad nekem, most jövök le a bányába épp. Odaadom neked a vasat is, hogy égest ki. Úgy vagy. Nézd a nevemet. De legalább rakjál ám a fákját. Nem. Adtam neked egy ilyet most. Mennyi vas van? Mennyi vasatok van? 24. Az jó. És Mennyi itt van a szép. vas. Mennyi vas? Figyelj, bő. Ó, és itt még van szép. Akkor azt megvárom. Köszi, hogy tanácsoltad, hogy rakjak le fákját, különben ezt simán itt hagytam volna.
Mindig rak le fákját, szóval az alapszó. Mindjárt hozott le még több fákját. Amit te azt sok szereti kibányászod, én addig hozott le még fákját. Már egyes szintű vagyok. Ilyen kettes. Raj vagy! Elvi neked hogy megy? Eszenecske. Hát eddig jól. Találtál már valamit? Nem. De én most kezdtem el bányászni. Látom a nevedet. Na ne. Fogadjunk, te nem látod az enyémet? De látom a tiédet. Nem is látod. Tudod, ha te látod az enyémet, akkor én is tudom látni a tiédet. De én shiftelek, azért nem látod. És örök és shiftálni fogsz? Nem. Akkor? Úgy lehet az, hogy én látom a te nevedet, és te nem látod az enyémet. Mit látok? Azt Hagyjuk. úgy lehetséges, hogy én látom a te nevedet, de te nem látod az enyémet. Úgy, Hoztál neked fákját? Ez. Én meg nem. Ugye? hogy én mit csinálok. Hadd irezd a sok vasat, amit találtál. Eddig csak 5. És még 19 szín. Bocsi, ez egy fákja volt. Van 19 szín és 5 vas. Én találtam földet. De Az rajta. nem csak 5 vas egyébként, amit most találtál. De. Akkor ez és mi, amit most éppen ütsz? Jó, hát 5 vas, ami nálam volt. Most van 32 vas nálam, szóval én elkezdem sütni, amint felmegyünk. Amint ide raksz nekem egy blokkot. Miért te nem hoztál? Nem. PG. Vagyis de csak fát. Tudod mi? És egy cobblestone. Kösz. Ó, találtam most. Hitte volna, hogy ilyen fontos lesz egyszer egy cobblestone. A nagy PG-nek. Mit találtál, Levi? Vasat. Én meg találok csomó követ. Ez jó, azt már én is csomót találtam. Ugye milyen jók De vagyok. itt hogy a picsibe menjek föl? Hogy csináltad te ezt meg? Csigás. De nem jó a csiga. Szóval Mert? ott kéne fölmenjek. Várjál, megnézem. Ja, elcsesztem a fordulót. És ki egy vasat mellettem véletlenül. Várjál, megyek. Na szóval eddig van 18 vasam. Raj, nekem 43. Plusz még amit Ami nem, hogy 18-at találtam most. Várjál, hogy kéne Most. fölmenni. Meg 20 van a ládában, Jó, szóval. hogy úgy, hát akkor azt én így befalazom. Ugye Szóval nem nekem kell most 38 vasam van, ha kicsit. ezt fel neked ide teszem. És akkor így. És akkor ahogy jössz le. Befalazom, hogy ne lehessen eltéveszteni a fordulókat. Oké? Jó. Viszont le neked húsit is még. Itt még van vas. De csak... Nem csak. De. Itt sok vas van. Elég kár, hogy nem maradtál nálam. Neked Hát kár, még Evi. kiűzött, szóval. Végig miért csináltad ezt? Hát Ugye azt Mert- mondja, látjátok, hogy sokkal egyszerűbb lenne, hogyha egy házban laknánk. nem, mert itt több nyersanyagot találunk, mert két külön bányában vagyunk. De persze, hogy nem csinálod tovább ilyenkor a lépcsőt, amikor hozott neked valamit. Adjál még cobblestone-t. 10 elég lesz. Igen. 11, na mindegy. Még hozzá nekem izét. Ja, vas. A vasat adjad. Én mindig, amikor lejövök hozzá neked valamit, akkor egyből azt még a vasat. És sosem csinálod meg tovább a lépcsőt, ami kéne. Végig befalasztál. Érdekel. Ki tudsz jönni? Rohadék. És akkor én most hogy? Ja, értem, vágom. Ja, értem, vágom. Bakerázom. De hogy csináltad meg ezt a csiga lépcsőt? Ez fördelmes. De már... Általában az emberek Minecraftban csiga lépcsőben szoktak bányászni. Nem, ez igen, de ez a csiga lépcső, nem hogy csiga lépcső vagyok kiakadva, én is úgy szoktam bányászni egyébként. De ahogy meg van csinálva. Mi? Mi a baj vele? Semmi. Csak így össze-vissza forog, és én nem bírok így normálisan fölmenni. Általában a csiga lépcső össze-vissza forog. Nem úgy értem, hanem én azt szoktam csinálni, hogy megyek le, és akkor csak balra fordulok, és akkor úgy folyamatosan megyek le. És akkor így mindig hátrafelé szoktam ugrálni, amikor megyek föl. Én is itt csak egyszer van olyan forduló, hogy De ez a nem, rohadék az- nagyon megkavar.
De azt viszont te csináltad úgy. Tehát... De nem az első fordulóról beszélek. Például... Út közben, amikor még félrementél valamelyre, és utána megint csináltad újból. Itt vok. Mi a... De itt az a Itt ez a fa. Itt ez a fa. Aha! Mennyire utálod a fákat. Ja, de termet nekünk most fa. Úgyhogy mindjárt kimerjük kivágni. Nappalódik? Ezért szerintem ezt a bátorságomat, hogy kimerjük kivágni. Ja, felkészülsz PG, Rá- a nappalra. A fonc, ez nem volt jó ötlet. PG. Igen. Hány égő szörny támadott rád? És reméljük, csak csomó creeper van itt, csomó tehén, és a tehéneket szörnynek hiszem, és a creeperöket pedig tehénnek. És akkor